3, 2, 1. Na akkor fogjunk bele. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Szeretnék nektek mutatni egy nemrég alakult client. A rövidítés az LOTDF, hosszabban Legion of the Dark Forces. Ez igazándiból egy magyar-holland klán lesz, vagy klán lett, és most mi ebbe szeretnénk toborozni játékosokat. Egyelőre nagyon kevesen vagyunk benne, nem is tudom hányan, 3-4 játékos, aktív játékos van egyelőre. Én vagyok Zsolti, az egyik klántag. Én voltam az első, aki ebbe a klánba csatlakozott. Nagyon jól érzem itt igazából magam, nagyon jókat szoktunk háborúzni, csatákat vívni, odafigyelünk egymásra, segítjük egymás kívánságát a csaták közben. Ha valakinek segítség kell, akkor mindjárt 3-4-en ugrunk, hogy kimentsük a csávából, segítünk rajta. És igazából mi most ebbe a klánba szeretnénk új játékosokat behívni, hogy elkezdjük meghódítani ezt a gyönyörű szép tankos játékot a közeljövőbe. Úgyis itt jönnek a téli hónapok, rossz idő, mindenki beszorul a számítógép mögé a szobájába, tudjunk jókat harcolni, jókat csatározni. Szóval, ha van valakinek kedve csatlakozni ez a jó kis új klánhoz, az így talál meg minket. A videó alatt találtok egy linket, arra rá kell klikkelni, majd utána ott látjátok, hogy hova kell újra klikkelni a narancssárga mezőbe. Klik, felirat bekeretezve. És utána el tudtok küldeni meghívót nekünk, ahol tudtok írni pár mondatot, ami 3 napig érvényes. Hogyha esetleg 3 napon belül nem jelzünk vissza, hogy klántagok lehettek, akkor légy szíves ismételjétek meg a klán tagság felkérését, mert valami oknál fogva nem tudtuk megnézni a weboldalunkat. Köszönjük!